Az élet csak két dologra jó, matematikát kutatni és matematikát tanítani, mondta Siméon Denis Poisson, francia matematikus és fizikus, aki június 21-én született. Poisson eléggé betegeskedő gyermek volt, családja óvta is szinte mindentől. Édesapjától tanult meg írni és olvasni, és az ő biztatására készült orvosi pályára. Hamar kiderült azonban, hogy Poisson túl gyenge ahhoz, hogy sebész legyen, és az orvosi hivatás sem érdekelte. A matematikában viszont nagyon tehetséges volt. Az École Polytechnique hallgatója lett, ahol saját tanterv szerint tanulhatott. Nehezen találta a helyét az ottani szociális és akadémiai környezetben, de sikerült beilleszkednie. Tanulmányait nagy szorgalommal és lelkesedéssel folytatta, emellett talált időt arra is, hogy színházba járjon és egyéb közösségi programokat csináljon Párizsban. Poisson szakmai munkájában olyan kiváló matematikusok is támogatták, mint Legendre, Lagrange vagy Laplace, így hamar jutott tanári álláshoz, professzori címhez. Számos hivatali kötelezettsége mellett több mint 300 munkáját publikálta, amelyek között több értekezés volt, de találhatók benne emlékiratok a matematika legkevésbé ismert ágairól is. Egyik legjelentősebb matematikai eredménye a valószínűségszámításhoz köthető, ma Poisson eloszlás néven ismert. Sokat foglalkozott a matematika fizikában való alkalmazhatóságával is. Tudományos munkájának elismeréseként került fel Poisson neve az Eiffel-toronyra, bár több fizikus és matematikus, például Galois elméletének komoly bírálója, ellenzője volt.